Sziasztok mindenkinek! Itt a márciusi Miket ettem első részében. Vasárnap van, a reggelim egy kifli, egy kis szalámi, paradicsom és egy kis kóla. Ebédre tarhonyaleves készült, és készült még csirkecomb, egy kis krumplival egybesütve egy kis tepsibe, a gyerekeknek pedig külön rizs. Ez volt az aznapi ebédünk, én ettem hozzá egy kis noszlopi savanyúságot. Vacsorára nagyon megkívántam a zsíros kenyeret, azt fogyasztottam egy kis lilahagymával, paradicsommal és ilyen töltött antipasztival, ez a cseresznye paprika, krémfehér sajttal és egy klasszik összenyomi sajttal. Reggel, sziasztok! Hát most kivételesen nem az albán pékségben voltam, mert 1000 éve nem voltam pékségben, hanem itt van egy magyar pékség, úgyhogy ott vettem croissant, elvileg békönös, és kicsit nagyot néztem, mikor láttam, hogy a 2 darab 1300 forint volt, de ez a mai reggelim, ez pedig a párom, mert itthon van Szabin. Ebédre volt még tarhonyaleves, a párom a fagyasztóból evett pörköltött rizssel, mert nem szereti a rántott sajtot, én pedig rántott sajtot ettem ketchuppal és majonézzel. Estére készítettem a tefálsütőben egy kis grillezett csirkecombfilét, a gyerekek rizssel fogyasztották, mi pedig tortillába töltöttük bele, raktunk bele zöldségeket és öntetet. Sziasztok! A mai reggelim ugyanaz, ami tegnap, ez az isteni finom, mert így utólag mondom nektek, hogy ez egy isteni finom péksütés, hiába majdnem 700 forint volt, sacika. Azt kell mondjam, nagyon laktató volt, mert egészen sokáig fél egyig kihúztam, és egy albán pékségessel ez valószínű nem így történt volna, meg az nem is ízlik. Viszont maradt még egy, ahogy láthatjátok, 2 vettem, és párom azt mondta, hogy ő nem szeretne ilyet enni reggelire, ő inkább eszik egy szalámi szendvicset, úgyhogy ez megmaradt nekem, úgyhogy ma is ezzel indítom a napomat, főzni fogok, nem tudom mit, isteni finom, én már az albán pékségbe abszolút nem szoktam járni, nagyon nem ízlik, nagyon megundorodtam tőle, viszont ez a magyar pékség, ahol egy pék hölgy van, és ő csinálja, nyilván korlátozott számban, nagyon-nagyon finom tényleg. Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon a Miket ettem legújabb részében. Most már itt be is jelentkezek, hétfőn elfelejtettem, ma kedd van, és egyébként mutatom nektek, hogy forgatás van, Lidl forgatás, most jöttem a boltból, ami azt jelenti, hogy az ebéd bolti lesz, merre megőrült a kamerám. Méghozzá a mai ebéd lesz egy saláta, lesz egy brokkoli leves, és lesz egy nagyon finom kis fánkocska, amit már múltkor is kóstoltam, majd megmutatom nektek. Vacsorára hamburgert készítek, a héten nagyon jó az iskolai menza, tényleg ilyen, amit az én gyerekeim szeretnek, pörkölt, túrós csusszal, csirkecomb, szóval jó fogások vannak, nem nyafogások. És a hét tematikája, hát megúszós hét lesz. A fagyasztót még mindig ürítem, van tervben egy rántott máj, krumplisalátával, van tervben egy kelbimbós, darált húsos tészta sütve, és most ennyi a terv, jövök majd még vissza hozzátok, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a részben is. A mai ebédem, kalóriában nem lehet sok, maximum a fánk, árban pedig azt mondja, ez 800 forint, ez 300, 1001, ez is olyan 300 forint körül volt, 1400 forintért leves, második és desszert, úgyhogy jó étvágyat nekem! Estére én hamburgert csináltam, bolti buci, bolti husi, ment bele egy kis zöldség, ketchup, mustár, majonéz, cheddar sajt, egy kis sült krumpli volt még mellé, ez volt a vacsi. És a reggelim is, mivel este nem bírtam megenni. Sziasztok! Visszatértem a mai ebéddel, mutatom nektek egy nagyon finom, rakott ételt fogunk enni, amiben nem lesz más, mint krumpli, összesen 125 g darált hús, ezt azért tudom pontosan, mert ugye a dobozból vettem ki, egy kis fűszerkeverék, ez a pulettporkos, és kelbimbó, mert hogy múltkor vettem kelbimbót, és eszembe jutott, hogy hoppá, még meg se bontottam, és akkor ezt így megsütöttem fólia alatt, mert a krumpli az ugye fővetlen volt, 1 óra után, vagy hát nem volt 1 óra, olyan 50 perc után levettem a fóliát, és raktam rá úgy, a sütőbe benyúltam egy kis tejfölt, mert nem akartam kivenni, meg
2 szelet ilyen lapka cheddar sajtot, én brutálisan éhes vagyok, mert a délelőttöt végig takarítottam a fürdőszobát, és egyesével a konyhát végig töröltem, az összes konyhapultot, felmostam a követ, kivittem a szemetet, szóval elkezdődött egy kis ilyen tavaszi takarítás, mert ahogy bejöttek a napsugarak, úgy észrevettem, hogy hát mondjuk úgy, hogy ráfér egy tavaszi takarítás a lakásra, úgyhogy minden nap apróként fogok haladni vele. Egyébként is jövő héten jönnek vendégek, úgyhogy már csak ezért megéri. Közben 100-szor átöltöztem, mert melegen volt, hidegen volt, kinyitottam az összes ablakot, brutálisan jó idő van kint, de én nagyon éhes vagyok, úgyhogy kóstoljunk, mert szerintem ebben a részben még nem nagyon volt kóstolás. Egyébként nem a legszebb így, mert nem volt már kedvem itt vacakolni vele, meg dolgomra mentem, de egyébként lett volna itthon trapista sajt és mozzarella is, szóval nem értem, miért ezt a műsajtot raktam rá, de valahogy így nem tudom, azzal a darált húsos doroggal annyira összeillett nekem, úgyhogy szedek is. Na, egyébként elvileg 2 napra készült, szóval nagyjából a felét én megpróbálom most kiszedni. 2 krumpli van benne, nem tudom mennyi. Most akkor meg nem lesz az egyik sajtos, na akkor mindjárt megoldom, várjatok. Hát nem tudom szépen kiszedni a körformából, de tálalom akkor valahogy. Mindjárt kiszedem, és mutatom nektek. Ráragadt a sajt. Itt van még bőven több, mint a fele. Nagyon minimális olaj van benne, úgyhogy kóstolunk. Na hát meg is érkeztem az ebédemmel, úgyhogy kóstoljuk is meg. Lehet kihűlt, majd akkor megmikrózom, na mindegy. Úristen, ez a puletporkos fűszer nagyon jó. Na nézzünk egy ilyen, ezen minden van, minden is van. Na nézzük ezt meg így, nem, még egy kis krumplit is. Szerintem jó párosítás lesz. Brutális. A sajt elolvad a számba, a hús jó fűszeres, és a kelbimbót én egy picit így előfőztem egy kis vízben. Félbevágtam őket, és ez a kelbimbónak ez a kis kesernyésége ezzel a fűszeres hússal, meg az olvadós sajttal. Úristen, nagyon-nagyon finom, ezt így reggel kitaláltam, mert a másik alternatív az lett volna, hogy penne tészta, ugyanez a darált húsos dolog, és kelbimbó, de aztán gondolkoztam, hogy ácsi, jobb lesz a krumpli. Úgyhogy ez van, gyerekeknek estére bolonya is fennét készítek, holnapra szerintem marad nekem, hát gondolom nem eszek meg egy tepsivel, de nem lehet tudni. Ha mégis elfogyna, akkor krumpli saláta lesz és rántott máj. Nekünk estére pedig fasírt lesz, tehát most ezt a kis darált húst, ami van, felhasználok mindent. Antipasztival, mert hogy tegnap vettem egy fasz a kis antipasztit a Lidlbe, és imádom, úgyhogy ma lesz a napja, hogy előjük. Nem ez a darált húsos pörköltös dolog, hanem tényleg csak sóbors, meg ez a pulettpork, úgyhogy ilyen nagyon ízlik ez a kaja most nekem. Szerintem az elmúlt pár napban nem emlékszem, hogy ettem volna ilyen jót. Imádom, amúgy lehet rizssel is működne, de a krumpliból nekem finomabb. 5/5. Hát ez valami brutál finom volt, ezért többet megettem, mint a fele, viszont marad holnapra is, és ez elé tökéletes lesz. Egy kis mencsvárleves, valami zacskós. Estére, ahogy mondtam is nektek, a gyerekeknek bolonyait készítek, főztem ki hozzá pennetésztát, nagyon-nagyon szeretik a pennetésztát, nekünk pedig lesz egy kis szendvics, amit meg fogok sütni, lesz hozzá görög antipasztitál, amiben többféle töltött antipaszti van és caciki, a miénk airfryerben sült meleg szendvics volt, cheddar lapkasajttal, a gyerekekét pedig nem fotóztam, de bolonya is pennét ettek sajttal. Sziasztok! Találtam egy fél hamburgerzsömlét, abba raktam egy fél húst, mustard, ketchup, majonéz, csalamádé vagy savanyúság, ez a káposzta, úgyhogy egy ilyen retro burger lesz reggelre, egy kis uborka, jövök majd vissza a tegnapi ebéddel, meg sajt is van benne. Mai fogás az egy fél ilyen instant leves, marhahús ízben, holnap megeszem a másik felét, közben a mikróban melegszik a tegnapi maradék, és éppen videó mentődik, úgyhogy mutatom majd a másodikat. Tegnapi bolonyait megették a gyerekek, úgyhogy ma újabb adag tésztafőtt és újabb adag bolonyai, már nagyon gyorsan, mert nagyon éhesek voltak, úgyhogy nem fotóztam, a miénk pedig klasszik összenyomi, édes chili szósszal, zöldségekkel és sajttal. A mai reggeli tojás, mert nagyon kevés a felvágott, úgyhogy más választásom nincs. 2 tojás tükörtojásnak indult, de nem sikerült, úgyhogy végül is ilyen rántott a szerület belőle, egy kis csalamádé,
pezsgőtabletta és kenyér. Ebédre nincs kajám, vagy nem tudom, valamit összehozok, jövök majd vissza. Sziasztok! Hát úgy lett volna, hogy megeszem ezt a fél instant tésztalevest, de nem eszem meg, mert hogy a második is tészta, viszont nagyon-nagyon kevés, ahogy láthatjátok, tegnapról megmaradt egy kis bolonyai penne, szinte semmi hús nincs rajta, és akkor ez elé lesz egy paradicsomleves, még készül. Erre pedig megy egy kis mozzarella, nagyon gyenge, nagyon kevés, de nincs időm főzni, mert megyek dolgomra, úgyhogy majd eszek valamit délután, mert ez halottnak a csók. Hát ez jutott mára, jó étvágyat nekem, ennyi, majd valamit még eszek délután. Kóstolás elmarad, viszont elmondom nektek, hogy holnap nem fogok főzni, ugyanis megyünk 4-esben a debreceni akvatikum fürdőbe, ugye ez a fedett fürdő, élményfürdő, a csúszás rész. Ciki vagy nem, én még nem voltam, valahogy eddig úgy kihagytam, meg nem nagyon érdekel, most se fogok csúszdázni, viszont a gyerekek igen, az apukájukkal, úgyhogy én meg majd használom az olyanokat, ahol nincs túlza. Egész napos program lesz, reggel 10 körül megyünk, reggeli után, és majd délután jövünk haza. Telefont nem szoktam vinni fürdőbe, és nem szoktam fotózni se, úgyhogy majd utólag beszámolok nektek, hogy mit fogunk enni, de valószínű gyrosz, hotdog, hamburger, mert ott egy ilyen kis büféke van. Ezt csak el akartam mondani, most pedig megebédelek és megyek vásárolni a Henteshez. Kán szoktam ilyet csinálni, hogy délután bemegyek valami kajáért, de muszáj volt, a Lidlbe vettem egy bolonyai spárnát, ha jól emlékszem, nagyon éhes voltam. Délután még ettem egy kis mogyorót, párom pedig az Aldiból hozott 4 pizzát, ezt sütöttük meg, volt ez a klasszikus szalám is, és ez az ilyen gyroszos feltétes, ami nagyon finom volt, de csípett, úgyhogy ez a 2 szelet bőven elég volt nekem vacsorára. Egy kis kóla volt hozzá. Négy pizzából 2 tettünk meg este, úgyhogy a másik 2 volt a reggeli, és irány a fürdő. Ez pedig már a fürdő utáni kijövetel. Itt voltunk ebben a mediterrán élményfürdőbe, és majd később beszámolok róla nektek, ez csak egy pár vágókép ide, utána pedig elindultunk a Mekibe, és ott vettünk vacsorát, amit elvitelre hoztunk, és itthon fogyasztottuk el. Már nem emlékszem, hogy én mit ettem, de ezt a kis burgert, amiben van ilyen rántott csirkemelles valami, annyira nem volt nagy szám, és egy salátát választottam még mellé öntettel, a többiek pedig a szokásosat, amit szoktak kérni. Reggelire én egy kis tojást tettem, egy kis savanyúsággal és szalámival, illetve a tegnapi üdítővel. Ebédre fokhagymacrémleves készült, ha jól tudom. Most azon gondolkozok, hogy karalábéd, de nem, fokhagymacrémleves és paprikás csirke volt, a gyerekeknek tésztával, nekünk pedig főtt krumplival. Felsütőm mellé ajándékba kaptam egy tefál palacsintasütőt, úgyhogy ideje kipróbálni. Ég és föld a régi palacsintasütőhöz képest, nagyon hamar sültek benne a palacsinták, jól átsültek, egyenletesen, úgyhogy le is teszteltük. Én ettem egy palacsintát, aztán mivel nőnap volt, még jégkrémmel is megajándékoztam magamat, utána ismét bevágtam még egy palacsintát, majd ilyen sajtos rudat ettem, amit anyósom küldött, és ezt célra megkoronáztam az evésemet egy kis kolbásszal, és sok zöldséggel, meg sajttal. Sziasztok mindenkinek! Itt a Miket ettem videóba. Ma egészen pontosan nálam március 9 hétfő van, gondoltam bejelentkezek, mert változott ez a hét, ami a főzést illeti. Legelőször is kezdem azzal, hogy szombaton voltunk az akvatikum fürdőbe. Valószínű raktam be nektek kb. 5 másodpercet, amikor kijöttünk. Felvettem, hogy igen, jövünk ki, mert egyébként nem szoktam vinni telefont ilyen helyekre. Nagyon-nagyon jól éreztük magunkat. Reggel 10:30-től voltunk délután 3:30-ig, és ott is ebédeltünk. Mivel nem volt nálam telefon, nem tudtam lefotózni, de most így utólag beszámolok nektek róla. Fent van egy mediterrán étterem, és ott ilyen tálcáson kiveszitek a tálcát, kéritek, amit kértek, kifizetitek és majd leültök. Többféle főtt étel közül lehetett választani, mert én azt hittem, hogy csak ilyen hotdog meg hamburger van, de nem. És bár úgy éreztük, hogy baromi éhesek vagyunk, ezért mindenki kért egy adag kaját. Párom és Marci egy-egy gyrosztálat kért, de hatalmas volt. Mindenki kért egy üdítőt, Vivike egy tányér bolonyait, én pedig rántott csirke mellett kértem sült krumplival és ketchuppal. Nos, én megettem a 2 szelet rántott húsomat, ami amúgy elég vékonyra volt klopfolva, de a sült krumplit már nem bírtam, csak csipegettem belőle, úgyhogy nem sikerült megennem a kaját.
Marci, amilyen éhes volt, elkezdett enni, és utána úgy érezte, hogy dugig van, a felét sette meg a girosznak. Páron próbált egy picivel többet enni, de ő is otthagyta kb. Az 1/3, és hát Vivike úgymond csak bele kóstolt a bolonyaiba, nem kérte, úgyhogy egy picit túlvállaltuk magunkat, mert ez a fürdő, ugye ez egy beltéri fürdő, és nagyon párás idő van bent, és egyszerűen nem tudsz annyit enni, ha éhes vagy sem, mert nyom a meleg le. Hát természetesen, amit nem ettünk meg, az most kidobásra került, mert ugye lehetőségünk bár lett volna, hogy elcsomagoltassuk, még órákig ott voltunk a fürdőbe, és hát nyilván a hús, a tejföl, a sajt, ezek mind megromlanak. Egyébként 15 000 pár száz forintba került a 4 adag kaja és a 4 üdítő, és akkor utána láttátok már, hogy voltunk a Mekibe, és visszakanyarodok most egy kicsit a vasárnaphoz, azaz a tegnapi naphoz. Paprikás csirkét főztem ugye ebédre, már ebédkor sem evett Vivike belőle, mondta, hogy nem éhes, csak levest evett, meg délután jégkrémet ettek, meg gyümölcsöt, és délután lefeküdt aludni, majd felkelt később, és mondta, hogy nem érzi jól magát, kiderült, hogy lázas. Marci még ette a paprikás csirkét, Vivike pedig nem volt éhes, és nem tudtuk még akkor, hogy mi lehet a baj, hogy esetleg köhögős, orrfolyós, de sajnos a másik fajta betegség, ami nem éppen egy kajás videóba való, és ugye nem tudtuk eldönteni, hogy ez most mitől lehet, hogy a sok klóros víz, amit lenyelt, vagy a kajától van, de hogy mindenki ugyanazt evett tegnap, senkinek nincs semmi baja, szóval vártuk a mai napot reggel, és úgy kelt föl Vivike, hogy semmi baja nincs, úgyhogy nem tudjuk, hogy mi volt, senkinek másnak semmi baja, de ma ő nem ment iskolába. Most megreggeliztünk, én a Coopból vettem reggel egy zsömlét, én azt tettem, Vivike pedig tegnapról ugye csináltam palacsintát, maradt még egy, ő azt reggelizett, és ugye én nem tudtam, hogy Vivike itthon lesz a héten, vagyis hát ma, mert holnap már megy, mert hogyha 24 óra tünetmentesség van, ami este 8:30-kor fog lejárni, és nincs panasz, akkor holnap mehet iskolába. Viszont én a hétre, mivel rengeteg videót forgatok, konkrétan tényleg már nem tudom, hogy melyikben forgatok, mini vásárlós csinálom ezt a miketettemet, fogok csinálni egy szponzori videót, és egy teletállast, mert hogy képzeljétek el, én a hétre teletállat rendeltem, mert hogy annyi dolgom van a videókkal, hogy gondoltam, hogy akkor még miért is ne férne bele egy teletál forgatás, meg akkor nem kell főzni. Úgyhogy nekem teletálas ebédek lesznek a héten, aminek a kóstolását majd a teletálasban láthatjátok. Itt csak meg fogom nektek mutatni, hogy hogy néz ki, és ráadásul fit menüt rendeltem, ami azt jelenti, hogy nagyon kevés kalóriát tartalmaznak ezek az ebédek, szinte csak hús és zöldség. A mai napra például valami 300, még 400 kalória se lesz az ebédem, viszont nem bánom, egy kicsit most úgymond még több zöldséget viszek be. Vivikének van paprikás csirke, még van 2 hús, és majd főzök ki frissen tésztát, szóval Marcinak rossz ebédje van, úgyhogy neki is marad, ha jön haza, Vivikének is, bár nem tudom, hogy az étvágya mennyire kívánja a paprikás csirkét. Úgyhogy ennyi lett volna a bejelentkezésem oka, és majd ebben a részben akkor mutatom nektek hétfőtől péntekig a rendelt teletálas ebédeket, és hétvégén születésnapot ünneplünk. Páromnak lesz a születésnapja, anyósomék jönnek szombaton, vendégség lesz nálunk, vagy húsleves lesz, vagy gulyásleves készítek, sósat fogok sütni, káposztát fogok tölteni, sült húst csinálok, egyedül a torta, amit nem, az egy rendelt torta lesz, úgyhogy valószínű ez lesz az utolsó etap ebben a részben. Hosszú duma volt, de ezt el akartam mondani. Mai ebédem olaszos csirkemell romanesco grill zöldségekkel, majd a kóstolást, ahogy mondtam, a másik videóban láthatjátok, még én sem tudom milyen, így néz ki. Hát nem egy kalóriadús étel, de ez a hét erről szól. Összesen 360 kalória van benne. Vettünk egy jó pár pálcás fagyit, meg dobozosat, úgyhogy ezen a napon én is megkóstoltam, meg hát természetesen a gyerekek is. Ez vaníliás, csokis és karamellás. Estére én kolbászos, parizeres, meleg szendvicset ettem mustára, ketchuppal, sajttal és zöldségekkel. Sziasztok! Tegnap már semmilyen baja nem volt Vivikének, úgyhogy ma ment iskolába. Teljesen nem tudjuk, mi volt ez. Lehet, hogy vizet nyelt, szombaton a fürdőbe, fogalmam sincs. Az étvágya is visszajött, úgyhogy ma már ment. Én pedig reggel egy tetős, klasszik
Szendvicset eszek, megpirítva a sajttal a tetején, és ebéd a teletálas, majd mutatom. Sziasztok! Itt a Miket ettemben forog a teletál, a minivásárlós, az órás videó, és én is forgok vele. A mai ebédemet mindjárt mutatom is nektek, fordítom a kamerát. Szóval a mai ebéd dijoni rakott csirkemell, zöldséges barna rizssel, nézzük meg, hogy néz ki. A kóstolást ugye a másik videóban láthatjátok, még nem kóstoltam, de a tegnapi nagyon finom volt, és csak egy kis fagyikát ettem utána, ezt pedig megmikrózom, és kóstolok a teletálasba. Estére be fogok gyúrni egy kis lángos tésztát, mert Marci azt szeretett volna, viszont párom nem szereti, úgyhogy kereken 3 lángos készült belőle. Én megettem a csúnyábbikat, azt majd mutatom nektek, párom ilyen kész meleg szendvicset evett, ez a fagyasztóba volt, én pedig a csúnya lángost, ami egy kicsit odakapott. Sziasztok! A múltkor olyan finom volt itt a rendes magyar pékség, ami ugye már hajnalban süti, és délben bezár, mert nyilván annyi süt, amennyi tésztája van, tehát nem egy tésztából készít mindent. Hogy mondom, én most eszek egy tepertős pogit, mert bízisten az elmúlt 10 évben nem ettem ilyen pékségből, tehát vagy csak Pennyből vettem, vagy Lidl, a izében meg nem is árulnak az Albánba, úgyhogy nézzük is meg, hogy milyen a tepertős pogácsa, kis natúrjoghurttal. Nagyon finom, borsos, van benne tepertő darab is, úgyhogy ez a mai reggelim, 170 forintba került, jövök vissza majd a teletálas ebéddel. Sziasztok, itt a Miket ettemben. Volt egy Lidl forgatás, és forgatom a teletálat, ugye a héten teletál az ebéd, mutatom, hogy mi lesz ma. Csedásajtos, tejfölben sült csirkemellszeletek, vokkos zöldségekkel. Nézzük meg! Nagyon jól néz ki. Ez az a fajta zöldség, ami nem a salátás, tehát ezt melegíteni fogom, úgyhogy ez jutott mára. Estére a gyerekeknek ilyen bolonyait vettem, és sütöttem, majd ment rá mozzarella, nekünk pedig grillkolbász a tefásütőben zöldségekkel, kenyérrel, mustárral és mindenféle kencével. Sziasztok, jó reggelt! 100 forintos, mencs meg ilyen magvas, hát ilyen egészségesebb kifli, 2 szelet parizel, paprika, paradicsom, uborka, ketchup, mustár, majonéz, És megy rá egy kis mozzarella, ezzel indul a mai nap, ebéd a teletálas. Hú, nagyon-nagyon éhes vagyok, reggel egy jó nagy szendvicset ettem, ahogy láthattátok, és a mai nap folytatódott a nagy tavaszi takarítás, az ablakokon kívül, meg a 2 gyerekszobán kívül amúgy így mindennel kész vagyok, mennek a mosások, a gépek, porszívózás, kukát kimostam, WC, fürdőszoba, rendberakás, portörlés, azzal ment el nagyon sok idő. Meg még van egy asztal, ami össze van hányva, mármint oda raktam mindent, amit összegyűjtöttem, ilyen lomokat, és akkor szét kell osztanom. Ja, utána megmondom, megmosom már a hajamat, mert tiszta por volt, és a mai ebédem pedig egy ilyen nagyon finom kaja, majd mindjárt mutatom nektek, nagyon-nagyon éhes vagyok már. Ez egy ilyen sörbundás saslik volt, csirkemellel, békönnel, kolbásszal, lilahagymával megtöltve. Na hát nézzük is meg közelebbről, mutatom nektek, 2 nagy hús. Mi ez a dolog alul? Egy nagy paprika, gomba, hogy látom, répa. Estére én ettem egy kis natúrjoghurtos salátát, egy kis tető nélküli meleg szendviccel, amin volt felvágott sajt és uborka. mai reggeli ugyanaz, mint a tegnapi, 100 forintos, mencs meg, magvas kifli, ugye ezeket fagyasztóba hagyom, és akkor este mindig kiveszek egyet, és reggelre kiolvad, egy kis dánszalámi, sajt, paradicsom és ketchup, jövök vissza teletálas ebéddel. Ebéd előtt felraktam főni a holnapi káposztát, és megcsinálom a tölteléket. Sziasztok, itt a Miket ettemben. Katasztrófa van, holnap jönnek a vendégek, és el kell mondjam nektek, hogy voltam menni a hentesnél darált húst, csirkecombot, és csirke dolgokat akartam venni, ilyen alkatrészeket, hát nem volt, nem árulnak csirkelábat, se zúzást, se májat, úgyhogy be kellett mennem a Lidlbe, vettem egy leves csomagot. Azt már előkészítettem holnapra, meg felvágtam 1 millió zöldséget, megfőtt a káposzta, és most forgatok a teletálba, utána be fogom tölteni, aztán begyúrok egy sós rudat, vagy sajtos rudat, és akkor az holnap kisütöm, meg még bepácoltam a csirkecombokat is, úgyhogy holnap már csak fel kell rakni a levest és megfőzni, fel kell rakni a káposztát is megfőzni, megsütni a csirkét, főzni egy kis krumplit, a tortát azt hozzá, és kisütjük a sajtos rudat, kisütöm, úgyhogy hamar kelek holnap, viszont a mai ebédem már nagyon-nagyon éhes vagyok, bécsi burgonya saláta, csirkemellcsíkokkal és tartárváltással.
Így néz ki az 1605 forintos ebéd, ami egy kisebb adag, 70 g-os a tartármátás, itt van ugye a második. Na, betöltöttem a káposztákat, egy kimaradt, mert ez már nagyon kicsi, és meg akartam nektek mutatni, hogy ez olyan kis pici lett, nagyon minik a végei, úgyhogy rendezem be őket, és berakom őket a hűtőbe, és holnap megfőzöm. Ez pedig a sajtos rút, összekeverem, és megy a hűtőbe. Estére pedig klasszik összenyomítettem, amiben volt sősonka, ketchup, mustár, majonéz, paprika, zöldségek és pokoli rokonok. És nap reggel korán keltem, felraktam mindent, hogy megfőjön, én pedig megettem a tegnapi összenyomit egy kis rostossal, sajtos rudat is megcsináltam, kiszaggattam és megsütöttem. Közben fő a töltött káposzta, közben fő a húsleves, a vendégek korán fognak érkezni, úgyhogy mindennek el kell addigra készülnie. Készült még petrezselymes krumpli is, készült még rizs, és sültek csirkecombok is. Mindenkinek, itt a szombati napon, ma március 14 van, és hát én már készülődök jóval nagyba a vendégségre, sőt már igazából kész is vagyok, csak le kell szűrnöm a húslevest. Ma anyósomik jönnek hozzánk, és egy ilyen klasszikus magyaros menü lesz. Húsleves, csigatésztával, töltött káposzta, szabolcsi féle, tehát ez a paradicsomos, aztán sült egy kis csirke, comb, lesz hozzá rizs, meg petrezselymes krumpli, sütöttem egy kis sajtos rudat is, és ők hozzák a tortát, ami egy epres torta lesz. Párom szülinapját tartjuk. Tegnap én már előkészültem, a húst előkészítettem, bepácoltam, zöldségeket megpucultam, meg a sajtos rúdnak összeraktam a tésztáját, úgyhogy reggel minden csak fel kellett raknom főni, sütni, és itt is vagyok. Az elmúlt héten nem sokat főztem, ugye a teletál jött, valahogy így alakult ez a hét, viszont akkor ezt a részt egy vendégséggel zárjuk, úgyhogy jövök a képekkel, én már kész vagyok mindennel, a vendégek úton vannak, 10 óra van, úgyhogy igen, már csak a húsleves kell leszűrni. Nézzük egy kis fázis dolgot, egy kis krumplika, itt a káposzta, van egy kis rizs, itt a leveske, és itt van a csirkecomb. Itt pedig van már a sajtos rúd, úgyhogy ennyi. A vendégek megérkeztek, úgyhogy tálalok, ebédelünk. Életem második paradicsomos töltött káposztája, és hát nagyon-nagyon ízlett mindenkinek, úgyhogy máskor is fogok csinálni, mert nem is olyan bonyolult, mint ahogy gondoltam, és nagyon-nagyon finom lett ez is, mint a múltkori. A harmadik fogás már nem fogyasztotta el senki, mert mindenki jól lakott, de megmutatom azért nektek: csirkecomb, petrezselymes krumpli, és a gyerekeknek volt még rizs, viszont a desszert az nem maradt el, méghozzá egy ilyen vaníliás epertorta volt, és isteni volt. Üres kézzel tőlünk senki nem megy haza, mindig szoktam csomagolni, most is, ahogy láthatjátok, sós, káposzta, sült hús, krumpli, húsleves, aprólék, torta, úgyhogy ezeket vitték haza anyósomék, és akkor másnap meg aznap is volt nekik még vacsora, ebéd. Én pedig estére csak egy kis fél csirkecombot ettem, meg a petrezselymes krumplit, és ez pedig már a másnap reggel. Millió gyümölcsöt hoztak anyósomék, úgyhogy a gyerekek általában, ha ilyen van, akkor csak ezt akarnak enni, úgyhogy ők reggel epletettek, én pedig egy tető nélküli kis szendvicset, egy kis zéró kólával. Ezen a napon ettük a maradékokat, igen, a leves beszívta önmagát, én ettem még töltött káposztát, majd pedig elindultunk az év első klasszikus fagyizására ide a faluba, ahol még mindig 250 forint egy gömb, nem volt a legjobb idő, mert fújt a szél, én nem fagyiztam, csak Vivik elvett 2 gombócot.
Fagyi helyett az itthoni tortát választottam, abból vágtam egy kicsit, estére pedig a maradék sült csirkét felvagdostuk és tortillába töltöttük zöldségekkel, a gyerekek pedig még megették a töltött káposztát, úgyhogy ezen a napon minden elfogyott, és jól zárult ez a hétvége. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem majd legközelebbi részben is. Kívánok nektek szép napot, sziasztok!